Novács, és elveszíti Csendóval szemben. Butrahényó, Gallego át a túloldalra, és gól, sajnos gól. Michel volt az, aki az első félidő 32. percében megszerezte a Realnak a vezetést. Itt el kellett volna rúgni Novácsnak a labdát, könnyű persze ezt mondani. És aztán sorozatos hibákat követően nem volt senki a túloldalon, a jobb oldalon a magyar játékosok közül. Michel kapásból nagy gólt lőtt. 1-0. Ez az első eset itt a kupák során, hogy egy csapat, egy vendégcsapat vezetést szerzett Fehérváron. Santillana és Diszt László. Michel. Butrahényó vissza Michelnek. 2-0. Santillana feje aranyat ér ezúttal is. Kettő-nulla arányban vezet a második félidő 32. percében a Real Madrid. Szép volt a kényszerítő, Michel jól vette észre, hogy a másik oldalon Santillana egyedül van, akinek a fejesei ezúttal is bejöttek. Csak úgy, mint az első félidőben, ezúttal is a 32. perc volt a gól perce. Több helyzete volt a Real Madridnak. És tulajdonképpen ez az első olyan csapat itt Fehérváron, amelyet itt láttunk a sorozatban, amelyik a helyzeteit ki is használta. Közbe kell azonban vetni egy lényeges dolgot, a videóton abszolút tartalékosan, hiszen igazi csatárok nélkül játszott. És ez nem elhanyagolható sajnos. Juanito ugratja ki Michelt, ő sincs lesen, középen Valdano 3-0. Botró középre mutat, Valdano örül. Lehet vitatkozni a lesen. Még itt is lehet vitatkozni a lesen. Az utolsó percben is gólt szerzett a Real Madrid. 3-0 arányú vezetésre tett szert.